Üdvözlöm a kedves nézőket! Én Gyilkosok 99 vagyok, ez a mai esti Gameplay Tanki Online videó. Várjanak egy kicsit. Oké, indulhat a harc. Hát túlerőben vannak. Én addig adom itt neki a tanácsokat a háttérből. Itt 203 Thunder XD vagyunk, nyugodtan jelöljétek be a tankomat. Nyugodtan. Anyátok. Hamarosan láthatjátok az én harcomat is majd ez a videó után. Ezeket már felteszem a YouTube-ra. Anyádat nem pusz, ez az. Egy pontunk van. Nagyszerű. Most Mikor tetted emelyre a mamutot? 4 órával ezelőtt. Kemény. Mennyi is az ára? 3200, mindenkinek ajánlom. Mert jó erős. Nem kettőn pedig még jobb. Csak az a baj, hogy jó lassú, de hát ki lehet az bírni. Hát az erő a lényeg, nem a gyorsaság. Mert hogyha jön egy hordatos, akkor az könnyedén kiírja az ember, ugye már. Így kell. Például így. Csak ugye a sokkolom, Kettő egyszerre, ezt csinálják. Csak ugye ott volt a sokkoló a háttérben, úgyhogy nem tudta kiírni a szegény gyerek. Szegért. Jelöljetek be, az én nevem Gyilkosok 99. Ott a sokkoló Itt az támadás. Isida. Nesze nekem. Igen. Hát ez most nem jött össze. Én már 10 goldboxot fölvettem. Igen, kösz, hogy meggyengítetted. Nesze neked 2 csöves. Adok. Úgy megverlek, hogy fészket raksz. Nagyon jönnek, vigyázz a sokkoló oldalt. Már töltjük is a pontot. Lézeres kiiktatnánk, és ki is iktattuk. Most jelt ez. De hát, már ugrottam át a rangom 4 órával ezelőtt, és már negyedénél tartok, mondjuk. Itt a lézeres. Hát néha van egy kis torlódás, de hát Átmész majd másik szintre, vagy ezt még végigviszed? néha átmegyek. Az De jó. még nem tudom. Hát, hogy az ember legyen sok színnel. Ott van, na, megtaláltam. Lőj. Jön föl, de Ez az. hát Na, így kell csinálni. ó, egy Azok két borígatják csöves. föl egymást, ez az. Hát kettő az egyszer. nekem csak jó. Jó, már így beszélünk. Kicsit meggyengítjük. Igen, az életed meg 0,0. De hát Igen, hát ez van. hát Lesből támadott, úgyhogy úgyse ért. esne egy kis goldbox, még örülnék is neki. Ja, itt nem fog. Ott a 2 csöves megláttuk. Nem magadnak lőnám. Jó, csak mutatta, hogy hátra lehet. Ott van, Tűz. célba vettük. És ki is lőttük egyből. Aztán mehetünk tovább, szabad az út. Ott van, letette újra. Ez az. Vigyázz, lézeres a faháznál. Ó, itt az életcsomag ez az. Menj oda. Addig nem ér el a fegyveredről. Addig elér. Addig nem ér el. Amúgy volt egy nagy rangú tankom, 5 kockás volt, csak a hülye osztálytársam ellopta. Az volt a neve, hogy harckocsi 5, hát nyugodtan jelöljétek be. Bár a gyerek egy szemétláda, szóval. Hát szemétláda, hekkel, nyugodtan jelentsétek föl. Amúgy nem. Na, Viccből mondtam, hát tudják azt a kedves nézők. na az Ó. meg elment.
Anya, Az ilyen takokat annyira utálom, hogy itt fosnak, és akkor elmennek. De a tisztességesen játszanának, de nem. Mondjuk ez a lézeres is, aki mindjárt kilő téged, Rócsika. még van egy. Hát, de a lézeres meg lő a faház mögül. Például most. Azt akartam mondani, hogy 2 lövés. Nem. Hát most már. Itt van 2 csöves barátunk, aki mindjárt Már egy lövés, Rócsika. Hogyha Legalább kicsi az életetek, így kell megsemmisíteni. Amit nem ajánlok, mert nem. Na, idő mindjárt lejárt, 50 másodperc utána. Hát kéne itt menni van, másik színbe, hogy mutasd meg más szinteket, és a nézzük. Itt van lézer, hát megbosszultam. Kösz, hogy meggyengítetted, nekem így csak jó. Hát itt esélyük nincs ehhez. Ezeknek. Ott látszik, hogy ott tolat. Gyorsan lőtt ki, már csak az akadályoz meg téged. Menj már a faház mögé. Menj a faház mögé, ez segíthet. Ó, Küzd. de még maradt egy egycsövesünk. Ez az, most Hogy megszívtam. lehet ez pont egy lövés? Na, itt a különbség az M0-ás mamut, itt az M0-ás mamut és itt az M1-es mamut. Látható? Sokkal jobb. A hátulja is Ó, különböző. itt van. És Igen, kaptam 145 145. kristály, ez az. Nem olyan sok, de hát nekem most pont el kell. Na, akkor válasszunk egy másik szintet is. Válasszunk, igen. Cross. Nem már. Túl sokan már lesznek. Polygon. Ó, Nem nullás, a Itt történelmű nem sok. csata. Ott van egy egyes. ó, Ott. A polygonból egy. Piros. Fölé az. ó. Na, Já, gyengék az eljön már, izgalomra vágy. mindkettő gyenge. Na, ide bejövök. Igen, ez a polygon nevű szint, igen érdekes. Most ketten vagytok egy jelen. Ó, kinyírták a társam. Ami az... Igazából, ja igen. Ó, jött egy kék. Izgalmasabb lesz a meccs. Nyugodtan körbenézhitetek a Mamut M1 tankot. Ajánlom, akinek még nem M1. De az M2 még jobb. Az igaz? Hogy nem találok el? Kis vaszkos. De miért mindig annyian vaszkal vannak? Ó. Itt hátulról lőnek. Egy méltó ellenfél. 3 lövés. Töltényerősítővel. Úgy könnyű. Á, itt vagy. Ennyi. 2-szer egymás után. Ja. Ott van fönn, lerakta. Tüzeljük ki. Ez az lőj. Itt van 2 is. Egy. Forgótárgyás, ez az. Most kicsit félrehúzódok, De úgyse lő. már nincs töltényem. Hoppá. Ezért kell kilőni. A Á, kis vaszkos bizonyára részeg. ezért. Hát Na ez az, itt a vulkán fegyver volt. amúgy nem ajánlom senkinek. De Az se- a hír nevű színben gyönyörűen használható a vulkán nevű fegyver. Én neked nálam is bevált. És még M0-án is tökéletes. Az Isidának nevezett fegyvert, ami élettöltőnek is nevezik néhányan, közületek is. Hát azt nem ajánlom, hogy megvegyétek, De tök jó. csak ne szólj meg, töltögetni az embereket. Amúgy más szempontból nem ajánlom ilyen nagyobb szintecskékben, mert Kilőnek mire odaérsz az ellenség. hogyha hosszú távú fegyver, például a forgótárcsás, a thunder, a lézer, mire odaérsz hozzájuk, akkor már ki is lőnek. Szóval nem ajánlom annyira. Hát jött még egy csapattársam, a másik Szedd fel a elment. csomagot. Egyenlítettem. Ezt már filmek oda a YouTube-ra. Ezen. Ott van, lőtt ki. Ott van egy 2 csöves, látja a tárgyat. Hát igen, a forgótárgyással az a baj, hogy rövid távú fegyver, láthatjátok, a falig ér el. Tovább nem ér el. Ajánlom mindenkinek a Thunder, az a legjobb. Az nagyon jó.
Nem tudom, a videóra néhányan szavazzatok, hogy jó, tetszett, nem tetszett. Igen, szavazzatok. És írjatok, hát Írjatok véleményt, hogy miért jó a lézer, vagy miért jó a Thunder. Ugyanis ezen veszekszünk. A Rolanda a lézer szereti, én pedig a Thunder. Szavazzatok. nem tudom, kinek tetszik az egycsöves, de én azt Hát közepesre jelölném. annyiból jó, hogy olcsó. Tudom, ez az ember, ott van. Dupla csövessel, még hozzá nullásra. Ennyi, ott van fönn egy Sokkoló. másik. Az nem tudom, velem van, de mindjárt kiderítjük. Szerintem ellenség. Aha, ez a kékek területe. Mindjárt kiderítjük. Ellensége. Na, náhogy ellensége. Ellenség lőtt ki, ez az. Mindjárt kifüstöljük én. Igen, a diktátor az hasonló a mamuthoz, de gyenge. Ugyanakkor gyors, de nem gyorsabb, mint a Néhányan szeretik közületek. Tehát Jó van, lőtt ki. a kommentekben írjátok le, hogy mi a kedvenc fegyveretek. Meg a neveteket, hát ha bejelölünk titeket. Amúgy mi is be foglak jelölni. Még egyszer mondom, az én nevem Gyilkosok 99, a szerkesztője pedig 203 Thunder XD a Ezt tank. majd a videómban mondani is fogom úgyis. Ó, itt egy életcsomag, még nem kell az. Amúgy non-stop felmegyünk szinte, szóval Ó, azért. például ezen a héten garantáljuk. Na fel. tessék, kettővel is elbánok én. Kettővel, Ó, a főleg- töltényerősítővel, ja. Pajzsal. Csaló. Amit ott láthatjuk, ami lövi a sárga mamutost, az a Thunder nevű fegyver. M0 rossz, de M1-en nagyon jó. Nekem is M1-es, és nagyon jó. Tudjátok, én már arckocsiba 10 goldboxot is fölszedtem. Nem tudom, ti hányat szedtetek föl, de ha fölszedtetek egyet is, biztosan örültetek. Hát, 1000 amúgy csak kristályban 1000 be- kristály van benne, szóval nem annyira olyan. Némelyikbe 3000. Igen, volt 6000-es is. Oké, mostantól nem fogok sokat beszélni, nézzétek kényelemmel a jó csatát. Lő téged te. Nem, még nem nyitott ki. Azt írta a vonal. Nem nyitva, nézd meg. Lőj. Igazából 3 hete kezdtem ezzel a tankommal a tankit. De már itt haladok, hogy mi a titka, hogy ilyen, hogy is mondjam, 3 hét alatt ilyen nagyrangúig, ami nekem legalábbis eljutottam. Azt nem árulom el a titkát, de hát idővel biztosan ti is rájöttök majd. Hát én 2,5 éve, 3 éve Sehol. játszom. Senki és ott van egy egy egyszerűen lopták ki a tankomat. Úgyhogy ez még az eredeti. Ott van fönn a sokkoló, de hát... Oké, most már nem beszélünk komolyan. De inkább komolyan beszélünk. Ott a Thunder. Ők gyorsan beszél, Nincs aztán. töltényem. De van töltényed te. Ó, itt egy gyermek. Titányos, igen, az a Ez titán nekem nevű kell már, bocs. fegyver. Igen, ez a titán nevű fegyver, és M1-es, látszik a szürke részeiből. Amit éppen most nyílt. Amúgy, ha esik Goldbox, ajánlom mindenkinek, hogy hozzon töltényerősítőt, életcsomagot, Kivéve, meg ha mamuttal pajzsot. van. Hogyha mamuttal vagytok éppen, amikor esik a Goldbox, Akkor mindenre nincs. érdemes tűzlövőt hozni, mert akkor mindenkit kifüstölhetsz. Tudjátok, ezért szar a tűzlövő, ott a titán messze, Amúgy ennek és nem ér el eddig. És nem ér el hozzám. Attól De még én jól lehet messziről vele keresni. kilövöm. Attól még jól lehet vele keresni. Erről beszéltem az előbb is. És most te halsz meg. És nem halok én, mert töltényerősítővel vagyok. Annélkül gyenge vagy. Ott van Nagyon még sokat egy, diktátor. pedig szar, mint a szar. Igaz, nem láthatok semmit.
Mert föntebb a kamera nézete. De én kifüstölöm őket, mint a szar. A tűzlövőbe. Ott Saftos, az is egy titánok, csak M0. Szerintem néhányan, de Álljuk meg. Ilyen azért, rangom elmegyes titán. azért szeretik a saftot, mert a távcsöve miatt. Tudjátok, hogyha Ezért jó a tűzlövő. ott a tank, belősz egyet a házba, visszapattan. Persze ez a Thundernél is működik. Hogy Csak a kell- lökés hullám miatt. Hogyha eddig ezt még nem fedeztétek föl. De biztos fölfedezték. Hát biztos ezek nem hülyék. Na szóval, már említettem, de akik véletlenül beletekertek volna a videóba, mert uncsinak találták, azoknak is mondom, hogy szavazzatok ránk, hogy tetszett a videó, Meg a fegyvereinkre. írjátok le, hogy mi tetszett benne, mi a kedvenc fegyvereitek, Igen. és ha nagyon szeretnétek akár, azt is megmondhatjátok, milyen volt, amikor először szedtetek fel Goldboxot. Hát, ezt kilőttük. Ott De ő is. ő is. Tudjátok, tegnap jött be ez a küldes... Napi missziós küldetés, ahol naponta ilyen kis ajándékokért lehet, ajándékokra lehet szert tenni, hogyha mondjuk valamennyi tankot kilősz. Általában XP-ért kell haladni adott szintekre. És némelyiknél kapsz aknát, stb. Meg kristályt, az a legjobb. Vigyázz, bemértek. A tűzlövő A tűzlövő az ott mászkál. nem sokáig. Miért bemérnek saftal, megint vigyázz. Nem érlik engem a saft. Nem kéne már bocsánat. Bemérte. Oké, hozok egy jobb fegyvert. Föltöltődött a lézer. Hát nincs sok M1-es dolog, Igen, hát igen. de próbálkozok fejleszteni. Már csak, még csak egy M1-es dolga van, de még kisrangú, úgyhogy Jaj, nem, még kisrangú vagy. tudjátok, ha nagyon tetszett a videó, én 12 éves vagyok. Nem tudom, ti hányak vagytok, de az a baj nagyon nem is érdekel. De akkor Igazából csak viccel. Hát igen. Nagy mókamester vagyok. És egy profi lézeres. És egy jó lézeres, hornetes. Igen. A Hornetet használják a legtöbben a tankiban. A mamutoknak a legritkábban, pedig az a legerősebb, szóval ezt nem értem. Onnan És föntről így kilézereztük a tankot, így már szabad az út. Föl lehet menni. Így innen lehet lőni. És Ajánlom, hogy Saftal innen nagyon jó kilátás nyílik oda Itt van, a középpontjára a színnek, úgyhogy innen tökéletes. amit látjátok, a Neki kedvenc jó. fegyverem a lézer és a forrótárcsás. És az aljad? Hát, az a Titán, M1, Hornet. Látjátok, két lövés... Ja, ez velem van. Így Két megijesztett. lövésből meg is öltem. És a Saftos is ott bujkál a fal mögött, céloz. Az a baj, hogy engem azok nem érdekel. Hát, majd kilőhetsz. Vigyázz, mert ez is jön. Igen. Úgyis kell. Hornet az 300 gyenge, az a baj. XP-n vagyok legfelül. És még van egy perc. Ott ki is használunk arra, hogy haladjunk XP-re, és hogy haladjon. Tudjátok, lesz tankis csapatunk. És ezt ő vette fel. Na, folytatom, lesz tankis csapatunk, és ha a tesóm úgy csinálja, várunk jelentkezőket. Majd megmondjuk a következő videóban majd, hogy mi a neve. Vagy egyik videónkban leírjuk, hogy mi a neve. Majd mondjuk is. Igen. Jelentkezőket várunk, magyar csapat, úgyhogy csak magyarokat veszünk be. Persze adott rangtól, úgyhogy ilyen egy rombuszosig veszünk be gyerekeket, egy kockástól. Úgyhogy. És egy M1-esnek lennie kell a jelentkező tankjában egy M1-esnek, egy M1-es fegyvernek, és egy M1-es alnak is, csak így fogadjuk el a jelentkezést.
Tudjátok, amikor én először vettem föl saját goldboxomat, úgy örültem, hogy már majdnem szétvertem a gépet, úgymond. Hát én pedig a szőnyegen fekteredtem szó szerint, mert én még azelőtt nem vettem föl Goldboxot, úgyhogy nagyon jó volt. Tudjátok, nem régen volt olyan, hogy esik a Goldbox, és 9000 kristály is volt benne. Na hát találjátok ki, hogy fölvettem-e vagy nem. Ez azt kaptam 312-t. Tovább állok. Ó, itt van egy kicsi. Menjünk egy jó színbe, ha még tudunk. Mindenkinek ajánlom ezt a szintet. Ó, csak éppen betelt. Na mindegy, csinálok egy jót. Ó, pont ez van benne. Legyen zászlós. Így, hogy sokan legyenek. Szóval még egyszer mondom, a nevem Gyilkosok 99. Jelöljetek csak a magyarok. És majd a kommenteken írjátok ki, hogy mi a nevetek. Mert én, hogyha ismeretlen jelöl be, akkor azt nem jelölöm vissza, hát egyértelmű. Miért? És ha angol nevetek van, akkor nem tudom, hogy magyarok-e vagytok-e, vagy nem. Úgyhogy magyar nevetek legyen, mint például az enyém. Ó, véletlenül megsemmisítettem. Mindjárt csinálok nektek jó trükköket. Mondtad a Steam nevét? Ez a stadium. Úgy kell írni, stadium. Ezt ők is tudják szerintem. Most megyek úgynevezett jövő szintbe, vagyis future. Nagyon jó szint. Ott gyönyörű trükköket lehet csinálni. Igen, most én is arra készülök. Mutasd be trükköket, ilyen parkour. Azt akarom. Régen úgy is meg lehetett csinálni, hogy ne jöjjön be senki. Így. Igen. Hozvaszkod. Az van, már beállítottam. A kedves nézők látták persze. Sajnos nincs hangja a gépnek, mert ki lett véve a hangfal, de hát... A következő videókban remélhetőleg már lesz. Ne Nos, visszadugjuk. láthatjátok azt a nagy fehér épületet, ahol most megyek. Ott van egy rámpa, és a Roland kedves társam most innen a rámpáról nitróval leugrik. De persze talpra érkezzék, próbáld meg úgy. Igen, ez egy gyönyörű trükk. És talpra érkezés, ez az. A végén ez egy ilyen oldalszaltónak nevezeti a parkour trükk. Mindenkinek ajánlom, kell hozzá Vasper 1. Igaz, nekem nem M1, de hát... Nitróval lehet pótolni. Hát igen, számból vetted ki a szót. Ezt... Gyönyörű, gyönyörű. Mint a Batman. Próbáld meg úgy, hogy előre lősz is úgy, előre forgás. A Waspot, hát úgy mondjam, néhányan utálják, mert kevés az élete. De viszont ez kárpótolja a gyorsaságot. Hát parkourokhoz tökéletes. A Wasp a legjobb. Ahhoz. Hát nem attól az, függ, mit kell csinálni. nem az, hogy Hornet. Hát gyors. Ja, ez a trükk is jó. Aha, én Bár alapjú, fejlesztettem. de ezt itt egy átugrat. Gyerünk egyfolytában. Ilyen egy kerekedésnek nevezett, úgy nevezett. Egy kerekedés. Igen. Ha valakinek, hát a videónak 3 része van. Először is van az első, amikor csatázok, van a második, amikor, hát hogy is mondjam, tankokat ölök, van a harmadik, amikor trükköket csinálok, azt látjátok most. Na, ezért. Bocsánat, meg van akadva a kép. Elnézéseteket kérem, most pedig jöjjön Gyerünk egy egyfolytában, újabb. ugye ez az. És bizonyára
Ez az, Tartsd na, el. szaltó. Ezt hívják szaltóra. Előre szaltó, ez az. Egyes előre szaltó. Ha valakinek tetszenek a parkourjaim, nyugodtan szavazzatok. És a kommentekben mondjátok meg mit. Hát, hogy milyen trükköket csináljak meg, mert én nektek szívesen Igen, adjatok megcsinálom. tippeket is nyugodtan. Én szívesen megcsinálom nektek. És hát Hát, nem ez- minden trükk sikerült tökéletesen, de ilyenkor segít egy gomb és ennyi. Itt láthatod, milyen aranyosan így szögdécsel a tank itt a padlón. Akinek van kedve, hát az is vegye meg a vaszpot, akinek még nincs, és nyugodtan Hát, lehet amúgy jó trükközni. sok, úgyhogy ez nem nagy kiadás, úgyhogy Hát nem. Amúgy el lehet vele lenni, mindenkinek ajánlom. Néha nem veszi föl a csomagot, nem baj, kapja így be. gyors. Új bulgár, hát vajon a gyerek? Fogalmunk sincs. Ezt nem tudom, de hát... Aj, most nem tudok semmit se fölvenni. Addigra lehet tudsz trükközni. Ja, Ez ilyen... Hát, ő meg semmisítés, ez jó. csak nem számolt vissza, hanem azonnal csináltam. Ott zenesség, most pedig éles Látom. harcot láthattok. Ez csak parkour videó. Hát jó, de most harcoltok, szóval. Addig időt Szerencsénkre fölborult. Igen, ez így hogy. Egy Szerencsé- hunteres forgós látcsást láthattunk, akik most lőttek ki. Reméljük nem is találkozunk vele többet, mert az megzavarná a mi kis videónkat. Hát, csinálj más trükköket is. Miért tudsz meg? Ha amúgy már visszajelöltök barátomnak, akkor ti is rakjatok fel nyugodtan. Csak egy telefon és egy kábel szükséges És- hozzá. És én majd értékelni fogom, hogy milyen okosak, tapasztaltak vagytok trükközésben. Most egy ideig nem szólok, csak nézzétek a trükközéseimet. Ott van a gyerek, úgy látszik üldözőbe vett. Töltőny erősítővel. Nem érdekel, mi megszökünk előle, Hát vagy de vegyél be valami gól. gyorsan megöljük. Bár az kétlem, de hát De meg fogod ölni. nézzék, vaszpal vagyok, Ott töltényerősítővel az van, csomag, és még annyi eszesem volt, hogy meglőjön. Hát De hát igen. az mi az én bajom? Ez az. Remélem láttátok. Amúgy, hogyha van osztálytársatok, szomszédotok, aki természetesen tankizik, vagy aki nem tankizik, hirdessétek neki a tankit, hogy letöltés nélkül, Amúgy jó játék, még e-mail se kell hozzá, és azért a grafika is jó. és el is ment a gyerek, szóval magunkra maradtunk. Oké, bemegyek a garázsba. Hát, amint látjátok, ez volt a mai kis videónk. Itt Fogunk még többet is csinálni. rólam is persze, Minimum meg, persze, minimum fél órás. Aj, meg a Gergőkéről is. Igen. Amúgy igazából nem Roland vagyok, a nevem Zoli. Itt Na. vannak a fegyvereim, fagyasztó, kétcsöves, már még. Hát sok fegyvere van. Még beállítom holnapra, hogyha tudnám. Amúgy ma tettem emegyre a mamutot, ezt már mondtam, csak hogy hát ha valaki beletekerte, hogy már múltkor is mondtam. Hát, Akkor ennyi volt mára, majd legközelebb találkozunk. Újabb tanácsokat adunk, és megmutatjuk, hogy kell játszani ezt a Akkor- nagyon jó játékot. jelöljetek be, még találkozunk legközelebb is. Sziasztok! Sziasztok!